Sziasztok! Ez az első Edit Stories videóm, de biztosan nem az utolsó. Imádom ezeket a sztorikat, szóval ha ti is, akkor tartsatok velem. Itt vannak a sztorik, összesen 60, de meglátom, hogy mennyi fér bele egy videóból, nem akarom, hogy túl hosszú legyen a videó. Az első sztori így kezdődik, és ez az én vagyok a seggfej kategóriába tartozik. Én vagyok a seggfej, mert elmondtam a párom családjának, hogy én vettem a házat, és nem ő. 6 éve vagyok együtt a barátommal, Mátéval. Én vagyok a főkereső a kapcsolatban. Ő mindig kicsit érzékenyen viszonyult ehhez, mert kevesebbet keres. Egy évvel ezelőtt végre sikerült annyit félretennem, hogy megvegyem álmaim házát, teljes egészében a saját pénzemből. Minden papír az én nevemen van, nem vett részt a vásárlásban. Mikor beköltöztünk, Máté teljesen oda volt a házért. 2 napja elmentünk vacsorázni a családjához, és ott valahogy szóba került a ház. Az anyós büszkén kijelentette, hogy milyen fantasztikus, hogy a fia már 26 évesen saját házat vett. Minek kell hazudni, Istenem? És egy ilyenel... Én csak ültem ott, és néztem rá. Máté pedig nem javította ki. Úgy éreztem, mintha meg sem történt volna az egész házvásárlás az én részemről. Így aztán elmondtam az igazat. Én vettem a házat, Máté nem járult hozzá anyagilag. Máté nem szólt semmit, csak nézett. Én összepakoltam és hazamentem. Azóta ő az anyjánál lakik, másnap megjelent a házban, mintha semmi sem történt volna, és közölte, hogy megbocsát nekem, és visszaköltözik. Teljesen ledöbbentem. Hát én is, és remélem ti is. Érdekes. Összepakoltam a holmiát, hívtam a nővérét, hogy jöjjön érte. Most lakatot cserélek, ügyvédet keresek, és megpróbálom kideríteni, hogy milyen jogaim vannak Kanadában. Annyira abszurd ilyeneket hazudni, semmi értelme nincs. Úgy is kiderül a végén, nem, hogy nem vette a házat, nem értem, hogy mi értelme van az ilyen hazugságoknak, szintén tényleg. Még ő mondta, hogy megbocsát a lánynak. Egyáltalán szerintem nem probléma, hogyha a nő többet keres a férfinél egy kapcsolatban. Szerintem teljesen rendben van. De hazudni, na az nincs rendben. Legyünk őszinték, amúgy miért lett volna, hogyha a férfi ahelyett, hogy hazudik, esetleg azt mondja, hogy a barátnőm vett házat 26 évesen, ünnepeljük meg együtt a nagy vacsorával, nem? Csak lett volna, de nem, inkább hazudott. Itt a második sztori, és ez is nagyon érdekes amúgy. Én vagyok a seggfej, mert nem megyek el a bátyám esküvőjére, miután kidobták a vőlegényem hamvait. 2 éve halt meg a vőlegényem, 6 évig voltunk együtt. Elhamvasztották, és én otthon tartottam a hamvait egy kis fadobozban, az egyik polcon. Nem feltűnő helyen, csak nekem volt fontos. A bátyám Bence eljegyezte a párját, de én sosem jöttem ki a mennyasszonyával. Többször is tett gúnyos megjegyzéseket a gyászomra, például, hogy velem járni olyan, mintha egy szellemmel kéne versenyezni. Úramisten, mi van az emberekkel? Bence, most csak én neveztem elég Bencenek. Ilyen nem akar együtt élni? Életem végéig? Komolyan. 6 hónapja nálam aludtak pár napot. Egyik reggel elmentem vásárolni, mire visszaértem, azonnal eltűnt. Kétségbeesve kerestem, és ekkor Bence bevallotta, hogy a mennyasszonya véletlenül felborította, és őt kidobták a hamakat, meg sem kérdeztek, nem hívtak fel, hogy mit tegyenek. Elküldtem őket, azóta sem beszélünk, most 2 hét múlva lenne az esküvőjük, és mindenki azt mondja, hogy menjek el, mert az élet rövid. De én csak arra tudok gondolni, hogy ott kellene ülnöm, mosolyogva, miközben ott áll az a nő, aki kidobta az egyetlen emléket arról, akit szerettem. Megmondtam Bencinek, hogy nem megyek. Erre ő, csak hamvak voltak. Egy halottal választasz az élő családod helyett. Az emberek annyira érzéketlenek. A saját testvérével beszélt így. Ugye nem csak köptek a hamvakat, de még a mennyasszony nagyon gúnyos volt a lánnyal, és semmiképp nem hiszem, hogy el lehet csak így nézni. Én úgy gondolom. Mindenképp az a fontos, hogy
a lány mit akar. Őszintén teljességosan nem akar ott lenni a lánya testvére esküvőjén. Én úgy érzem, hogy nem lehet segít erőszakolni, hogyha nem érzi úgy, hogy el akar menni, akkor nem menjen el. Ami nagyon zavart még ebben a történetben, az az, hogy mivel meghalt már a szerelme 2 éve, akkor már nem is kéne neki gyászolni. Most a gyászolásról nincs megadva egy konkrét időszak, és akkor csak addig lehet gyászolni. Szóval meg kell érteni mindenkinek, hogy valaki élete végén gyászol, és az így van rendben. El kell fogadni, nem akkor ne bántsuk a másikat emiatt, és 2 év szerintem még elég friss. Tehát az én anyukám meghalt, nem sokára 10 éve lesz, és néha úgy rágondolok, érzem, hogy így a szívem meghasad, de persze attól megy az élet tovább, de nem azt jelenti, hogy a hiánya nem fáj. Szerintem másokkal is úgy van, hogy igen, eltelik az idő, de attól még a hiánya fájni fog, és kell neki hagyni időt, hogy feldolgozza a szerelme halálát. Nem melegedett a hamvait a szerelmének, de még gondolodott is vele, tapintatlan volt. Az a nő szerintem nem menő ember. Egy kis fadobozban volt benne. A nő a polcon kutakodott, és úgy verhette le, de mondjuk akkor felhívatta volna a lányt, hogy némi történet, elnézést kérek, és mit csináljunk vele, majd megmondták volna, hogy a lány hazajöjjön, ahelyett, hogy kidobják a szemedbe. Hiányeztetés, a következő történet vetelésről szól. Ez a harmadik történet. Elvetéltem. A férjem szerint ezzel tönkretettem a születésnapját. Tényleg én vagyok a seggfej. 8 hetes terhes voltam, amikor egyik reggel elkezdtem erősen vérezni, és összehúzószerű alhasi görcseim voltak. Aznap a férjem 27. születésnapja volt. Azonnal írtam neki, hogy baj van, valószínűleg elveszítettük a babát, és kértem, hogy jöjjön haza, mert egyedül vagyok otthon a 2 éves kisfiunkkal. Szédülök, és fizikailag sem tudok már magammal mit kezdeni. Azt írta vissza, persze, ha annyira sürgős. Majdnem egy órával később érkezett haza, megállt sört venni. Ez most komoly. A feleséged otthon van egy 2 éves kisgyerekkel, vérzik, nagyon-nagyon erős fájdalmai vannak, és te megállsz sört venni, mert az mennyire fontos. Tényleg, sokkal fontosabb, mint a gyereket és a feleséged egészsége. Ha az én férje lehet, az biztos. Addigra már kitakarítottam magam után a vét, ebédet főztem a kisfiunknak, lefektettem is csak valahogy, aztán elvitt a kórházba, ahol megerősödték, hogy elvetéltem. Hazafele a kórházból azt mondta, hogy azt ígértem, hogy főzök a születésnapjára. Mondtam neki, hogy nem érzem magam jól, de rendelhetünk valamit. Azt mondta, ez az egész baromság tönkretette a szülinapomat. Igen, mert a születésnap fontosabb, mint a feleséged. Nem rendelt semmit. Hazamentünk, lefektett a kisfiunkat, ő pedig bement a hálóba, és bezárta magára az ajtót. Később az anyukája is írt, hogy legyek türelmes, mert ő is veszteséget élt át. Igen, nagy veszteséget élt át. Nem kapott leves, vagy nem tudom, akar tenni. Csak azt nem tudom, engem kivégasztal meg. Az annyira szomorú. Ezt a férfit nem is érdekelt. Gyerek nem élte túl. Ilyen férfival én nem tudnék együtt élni. Őszintén, én ilyen apát gyereknek nem szeretnék, aki ennyire nem tud ott lenni és támogatni érzelmileg engem. Megértem, hogy lehet, hogy neki is rossz lehet, de ebből kivéve nekem nem az jött le, hogy hú, de szenvedem miatt, hiába az anyuka azt írta, hogy jó, valaki türelmes lenni, miután a felesége szenvedett. Mégis ő az áldozat most. Ezt senki nem érdemli meg, hogy valaki így bánjon veled, főleg nem a férjed. Tehát, ha őt is megviseli, akkor nyugodtan beszéljen róla, és akkor együtt sokkal könnyebb lenne ezen átesni, még úgy is, hogy a nő többet szenvedett. 4. sztori, nem mostam ki a barátom ruháit, miután azt mondta az anyjának, hogy semmit sem csinálok otthon. Vajon én vagyok a seggfej? Nem.
Egyáltalán nem vagy te a seggfej, sőt, tudod, mit kell csinálni ilyenkor? Nem főzöl semmit neki, nem mosol rá, nem takarítasz helyette, csak magadnak csináld meg, és akkor hát, ha majd rájön, hogy ha te nem csinálod meg, akkor minden elkezd rohadni, mint ő is. 1 éve élek együtt a barátommal, de már 3 éve vagyunk egy pár. Mindketten dolgozunk teljes állásban, de a háztartást szinte teljes egészében én viszem. Én főzök, takarítok, mosok, bevásárolok, és az én macskámról is én gondoskodom. Ha kiviszi a szemetet, vagy elmosogat, ennyi. Már többször éreztem neki, hogy többet is csinálhatna. Mindig azt mondja, próbálok többet csinálni. Aztán nem változik semmi. Elmentünk a szüleihez vacsorázni. Az anyja megkérdezte, na és te mit csinálsz a ház körül? Bence azt mondta, nem igazán vagy házias. Bencét, nek össze kell pakolni a cuccait, és bye-bye. Hát majdnem félrenyeltem. Nevetve, de később keserűen csak ennyit mondtam. Ha az nem házias, hogy mindent én csinálok, akkor tényleg nem vagyok az. Otthon megkérdeztem tőle, mi volt ez. Azt mondta, csak vicc volt. Vicc az, hogy teljesen kihasznál, majd panaszkodik rám az anyjának. Ekkor eldöntöttem, nem mosom ki ruháit. Nem mondtam semmit, csak a sajátjaimat mostam ki, az ő ruhái gyűltek a kosárban, 1 hét múlt el, 2 is. Végül megkérdeztem, mi van, haragszol? Nem mosod ki a ruháimat, csak ennyit válaszoltam. Azt mondtad, nem csinálok semmit, gondoltam itt az ideje, hogy lásd, hogy mi az a semmi. Most sértődött, és az anyja is írt, hogy engedjem el ezt az egészet. Engedd el a pasit is. Ére nincs szükség, és ez nem helyes a kapcsolatban. Milyen felnőtt viselkedik így, panaszkodik az anyukájának, hogy a barátnőm nem csinál semmit, de mindent ő csinál. Ez annyira ciki. Ez a tipikus példája annak, hogy ha valaki nem becsüli meg, amit tesznek, akkor rá kell ébreszteni a valóságra. Az, hogy a barátja nevetséges színben tüntette fel a saját barátnőjét az édesanyja előtt, miközben otthon semmit nem csinál, egyenesen felháborító és nevetséges. Teljesen megértem, hogy a lány ezt megunta. Ez a férfi sosem fog felnőni, és talál magának majd valakit, aki partner mindenben, és nem panaszkodik folyton az anyukájának. Az 5. sztori. A kolléganom nálam akatlak, mindenemet mondtam. Tényleg én vagyok a seggfej? Nem. Egyértelmű. De halljuk a sztorit. Egy 23 éves nő vagyok, és egy apró, 2 szobás házban élek egyedül. Az egyik szoba az enyém, a másik pedig nus, az nem vendégszoba, az az én minden szobám. Ott van a gardróbom, az irodám, a tárolóm, sőt néha csak a padlón fekszem és bámulom a plafont, amikor épp minden összedől. Ez a szoba nekem a biztonságot jelenti, és nem véletlenül élek egyedül. Korábban borzalmas lakatársaim voltak, ezért keményen megdolgoztam érte, hogy végre saját terem lehessen. Egyik nap az egyik kolléganom, egy 25 éves lány, hatalmas vitába keveredett a lakótársaival, akik ki is dobták. Munka közben panaszkodott, én pedig együtt éreztem vele, és meg ajánlottam is neki néhány kiadó lakást. Segíteni akartam, de nem úgy, hogy a káoszt a saját otthonomba engedem. Aznap este viszont üzenetet kaptam. Arra gondoltam, talán néhány hétig nálad lakhatnék, mivel egyedül élsz és van helyed, és itt jön a gyomorgörcs. Az a tipikus ne érzés. Őszintén nem is voltunk közel egymáshoz. Munka közben cseveriztünk, panaszkodtunk a főnökre, de semmi több. Soha nem laktunk együtt, nem is ismertem igazán. És most ez a lány a házamba akar költözni. Miért? Nagyon udvariasan, kedvesen visszautasítottam. Tényleg megértem, hogy nehéz helyzetben vagy, de nagyon fontos számomra a saját tér, és most egyszerűen nem vagyok abban a helyzetben, hogy valaki nálam lakjon. Nem hagyta figyelmen kívül, nem gosztoltam, egyszerűen csak nemet mondtam. Teljesen korrektül. A következő nap viszont fura volt. Egy másik munkatárs elárulta, hogy az a lány azt terjeszti rólam, hogy hajléktalanná tettem. Elsőre nem hajléktalan. A barátjánál lakik, másodszor az, hogy egyedül élek, nem azt jelenti, hogy más embereknek tartogatom a szabad szobámat. És persze jött a szokásos, csak pár hét lenne duma, amiből az ember tudja
aztán még keressek, de semmi nincs, és hopp, már 2 hónap telt el. Azért, mert valakinek van egy szobája, nem azt jelenti, hogy neki muszáj kiadni azt valakinek. Sokat dolgozott azért, hogy meg tudja engedni magának azt, hogy legyen meg az ő kis tere, és ne kelljen másokkal együtt élnie. Most meg mindenki a munkahelyemen úgy viselkedik, mintha én lennék a gonosz. És van egy update, a kolléganőm börtönbe került. Senki nem tudja pontosan miért, de bevallom, kicsit nevet. De az vicces egy kicsit, remélem, hogy semmi nagyon komoly. És hát, valljuk be, elég váratlan fordulat, hát tényleg az. Van egy legjobb komment, ami nagyon tetszett nekem. Gondoltam, hogy felolvasom nektek is. Menj oda azokhoz, akik ítélkeztek, és mondd nekik, hogy szörnyek, mert nem vezették ki az óvodékát. Hát ez jó. Tényleg, ezt kell csinálni. Azt gondolom, hogy nem baj, ha valaki segítséget kér. Az a lány próbált is neki segítséget nyújtani, de nem fogadta el. Küldött neki ajánlatokat, ahol talált volna lakásokat, de nem fogadta el. Most jön a 6. történet, ez az utolsó lesz. A feleségem nincs meghívva a nővérem esküvőjére. Én vagyok a seggfej, hogy nélkül akarok elmenni? A feleségem megsértődött, amiért nélkül akarok elmenni a nővérem esküvőjére. 31 éves férfi vagyok, a nővérem 37 éves. Elvált, van egy gyereke. A családunk mindig is összetartó volt, apánk 2 havonta összehív minket, hogy lásson mindenkit együtt. Szerinte ez az igazi boldogság. Nővérem mindig ott van ezeken a találkozókon. A probléma a feleségemmel van, 32 éves. Valahányszor összeszólalkozik a nővéremmel, legyen az bármi apróság, azonnal sértő megjegyzéseket tesz. Állandóan valami olyasmit mond, hogy nem szégyelled magad, ennyi idősen, egyedülálló anya vagy, már többször kértem a feleségemet, hogy hagyja ezt abba, hogy lehet máshogy is kommunikálni, de nem változtatott. Most a nővérem férjhez megy, és boldog. Egy rendes, jogmondó férfival házasodik. Mindenkit meghívott az esküvőre, kivéve a feleségemet. Azt mondta, nem akarja, hogy valaki, aki éveken át lenézte őt, a múltja miatt ott legyen a nagynapján. Mikor hazaértünk, a feleségem kiborult. Szerinted tiszteletlenség, hogy engem meghívtak, őt nem, és hogy én sem menjek el, ha ő nincs ott. Én viszont azt mondtam neki, hogy ezt magának köszönheti, a nővérem megérdemli a nyugalmat, és én ott leszek mellette. Azóta a feleségem ténylegesen elzárkozott, azt mondta, elárulom őt, hogy családommal választom helyette. Ez a férfi egyáltalán nem segfej, hogy el akar menni a nővére esküvőjére, sőt, menjen is el, de a felesége egy abszolút nagy segfej. Elviselte éveken keresztül, hogy kigonyolta, bántotta, és még neki áll feljebb, hogy nincs meghívva az esküvőre. Hát ez annak az eredménye, hogy egy bunkó vagy. Ez a klasszikus, megbántottam, de én vagyok a sértett szerep. A nővérem meghozta a határokat, a felesége éveken keresztül bántotta verbálisan, és úgy döntött, hogy neki nincs szüksége egy ilyen nőre az saját esküvőjére. Hát, ha a felesége tanult egy leckét ebből, a szavaknak van következménye, és neki az lett, hogy otthon marad, miközben a férje és az egész család ünnepelni fog, és szerintem meg is érdemli ezt. Több, mint gondoltok. Most hát ennyi volt ez. Még nem tudom, hogy miután összevágtam a videót, hogy milyen hosszú lesz a videó. Majd akkor eldöntöm, hogy 1 vagy 2 rész lesz ebből. Köszönöm, hogy itt voltatok. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok, úgyhogy kommentbe írjátok meg nekem. Még azt is, de kedvesen kérlek, írjátok meg, hogy mit tudnék még javítani, hogy jobb legyen a videók, úgyhogy legyen szép napotok. Sziasztok!